Köszöntöm Önöket, ez az ATV híradója, Tóth Géza vagyok, kezdjük kiemelt híreinkkel. Szomszédokat, Dallast, való világot idéző közjátékok zajlanak Magyarországon, véli a miniszterelnök. Az LMP támogatásával, de függetlenként induló Vitézi Dávid szerint a Fideszben Szentkirályi Alexandra helyett valójában Lázár Jánosra kell figyelni, és folytatódott a sztrájk helyzet az operában, a miniszter az egyenes beszédben azt mondta, irreálisak a követelések. Magyarország egészen úgy néz ki, mint egy normális ország. Jó, vannak ilyen szomszédokra, Dallasra vagy a való világra emlékeztető filmsorozatot idéző közjátékok Magyarországon, mondta reggel a Kossuth Rádióban Orbán Viktor. Azt nem fejtette ki, hogy most a Magyar Péter jelenségre utal-e. A friss brüsszeli tapasztalatairól pedig azt mondta, háborús hangulat, háborús nyelvezet, háborús logika van az EU-ban. A miniszterelnök szóba hozta a közelgő főpolgármester választást, és kritikával illette Karácsony Gergelyt, miszerint Budapest ma fogságban van. Úgy vélte, a fontos ügyeket nem a főpolgármester dönti el, nehéz is ezt elképzelni róla. Ellenben, aki 2010 előtt csődbe vitték az országot, ott ülnek a fővárosban, fizetik őket, és ugyanazt a politikát csinálják, mint 2010 előtt. Azért kellett kirángatni az országot a csődből, mert ők odavitték őket, és most odaviszik Budapestet is. Orbán Viktor szerint rendezettebb városnak kellene lennie Budapestnek, ehelyett a pénz szétfolyik a főváros kasszájából. Üres like bajnokságnak nevezte Vitézi Dávid a tegnapi egyenes beszédben azt, ami most az ellenzék és a kormánypárt között zajlik Budapesten. Az LMP által támogatott, függetlenként induló főpolgármester jelölt kifejtette, a vezetésével induló civil szervezet állít listát a választáson, amely 70%-ban civil szakértőkből fog állni, hogy így még inkább ellentartson a politikai tömböknek. Kitalált vádnak nevezte, amit egyebek mellett Karácsony Gergely is képvisel, miszerint ő a Fidesz jelöltje lenne. Sőt, ő éppen ezt a logikát szeretné meghaladni. Szentkirályi Alexandrával, a Fidesz jelöltjével kapcsolatban azt mondta, Budapesten a kormányzat részéről nem Szentkirályi a fontos szereplő, hanem Lázár János építésügyi és közlekedési miniszter. Képtelenségnek nevezte Magyar Péter állításait a nemzetközi kapcsolatokért felelős államtitkár. Kovács Zoltán azt mondta, nem lehet következmények nélkül sokáig csinálni, amit Varga Judit volt férje tesz. Magyar Péter az ügyészségi meghallgatáson azt mondta, hangfelvételekkel tudja bizonyítani, hogy a Sadl Völner ügyben manipulálták az ügyész iratokat. Bizonyítékot azonban nem mutatott be sem az ügyészeknek, sem a sajtónak. Az ügyvédkör elnöke szerint a hatóságoknak azt is ki kell vizsgálniuk, hogy eredetiek-e a hangfelvételek, és csak akkor minősülhetnek közvetlen bizonyítéknak, ha átmennek ezen a vizsgán. Hogy Rogán Antal és vagy Rogán Antal emberei bementek az ügyészségre, és manipulálták az ügyészségi iratokat. A többi közt ezt mondta el az ügyészségnek a Völner-Sadl ügyről meghallgatásán Magyar Péter. A Diákhitel Központ egykori vezetője azt állítja, hangfelvételekkel tudja bizonyítani kijelentéseit, de ezeket majd csak jövő kedden mutatja be. Még szerda este közleményt adott ki az ügyészség. Ebben képtelen állításnak nevezték, hogy a nyomozóhatóság bizonyítékot tartott volna vissza, vagy bárki bizonyítékot semmisített volna meg. Valamint azt is visszautasították, hogy bármelyik ügyész figyelmeztetett volna bárkit az eljárásról. Szerda este a nemzetközi kommunikációért felelős államtitkár úgy vélekedett a Hír TV-ben, hogy nem igaz, amiket Magyar Péter állít. Képtelenségeket állít, mendemondákra alapozva próbál, én azt látom, politikai karriert építeni. Tehát a valóság majd meg fogja mérni az ő, hogy is mondjam, tetteit és kijelentéseit. Ez én azt gondolom, hogy következmények nélkül nem lehet hosszú távon ezt művelni. Az számomra önmagában egy elismerendő bátorság, hogy valaki ki tud lépni bármilyen okból is a saját komfortzónájából. Ezt már Schiffer András mondta Start című műsorunkban Magyar Péterről. Az ügyvéd ugyanakkor úgy látja, ha Varga Judit volt férje, tényleg rögzített beszélgetéseket, akkor az felvet bizonyos erkölcsi kérdéseket. Valaki a saját legjobb barátját és feleségét lehallgatja, vagy róluk az engedélyük nélkül hangfelvételt készít, bármilyen okból, az azt jelenti, hogy ez az ember a saját barátaihoz, a saját házastársához nem lojális. Ha bizonyítékokat hoz, akkor ebből nem lesz hamis vád, ha nem hoz bizonyítékot, akkor ebből válhat hamis vád.
mondta híradónknak Magyar Péter jelenlegi helyzetéről az ügyvédkör szakmai szervezet elnöke. Horváth Lóránt kitért arra is, hogy a hatóságnak mindenek előtt a felvételek hitelességét kell vizsgálnia. Nyilván egy ilyen elektronikus anyagot lehet manipulálni, tehát ennek az eredetiségét, a vágatlanságát és így tovább, ezt vizsgálni kell, de abban a pillanatban, hogy ez megfelel ezeknek a kritériumoknak, akkor abban a pillanatban lehet akár bizonyíték is. Magyar Péter csütörtökön egyébként egy bírálatra válaszolva a Facebookon azt írta 40 éve bíróként dolgozó édesanyjáról, hogy csak annyira segítette őt a március 15-i rendezvénye előtt, mint bármelyik anya a gyerekét, vagyis bátorította, féltette és megölelte. Mindezt azzal is kiegészítette, hogy szerinte a bírói függetlenséget jobban sérti az, hogy az országos bírói hivatal elnöke a saját otthonában együtt konyakozik az igazságügyi miniszterrel. A Telexnek ezzel kapcsolatban az OBH azt válaszolta, Varga Judit újszülött gyermekét látogatta meg Senyei György OBH elnök családjánál. Ellentmondásos okok miatt nem tudnak beköltözni a Duna Terasz Grande lakások tulajdonosai, pedig nagyon sok pénzt kifizettek a lakásaikért. Délelőtt tüntetést is szerveztek. A helyszínről André Novák András számol be a részletekről. Szervusz! Igen, szervusz! Szervusz Géza, és köszöntöm a nézőket. Ez már a második tüntetés volt, március 1-én volt az első tüntetés. Hát itt arról van szó, hogy adott egy lakópark beruházás 790 lakással, adott egy beruházó, a Duna Terasz Grande, és van egy kivitelező, a két ZRT. Ennek a két cégcsoportnak van egy jogvitája, és hát a lakók nagyon dühösek, mert már egy éve be kellett volna, hogy költözzenek az eredeti ütemterv szerint a lakásaikba. Azonban ez nem történt meg, és az első tüntetésre is azt mondták, hogy ha ez nincs, akkor el se kezdenek komolyan tárgyalni egymással a felek. Ugye a két ZRT hivatkozik a háborús helyzetre, a Covidra, és arra, hogy óriási pluszköltségeik voltak, és emiatt, hogyha most levonulnak a területről, és átadják birtokba a lakóknak a tulajdonaikat, akkor ők óriási veszteséggel zárják ezt az egész ügyet, míg ellenfelük a beruházó, ugye, a Duna Terasz Grande pedig azt mondja, hogy ezek voltak a szerződéses feltételek, és hogy miért rajtuk akarja a két ZRT az ő veszteségét leverni. Gyakorlatilag erről szólt az érvelés. Itt most ma tett egy ajánlatot a kész, és azt mondta, hogy az a kérése, hogyha bankgaranciában, tehát letétben leteszi a másik cég azt az összeget, ami vitatott, akkor ők hajlandóak átadni birtokba. Erről ment a húzavona. Hát én úgy látom, hogy a lakók nem nyugodtak meg, sőt, volt olyan lakó, akivel beszéltem, és azt mondta, hogy most még messzebb vagyunk a megoldástól, mint az elején voltunk, mielőtt elindult volna ez a tüntetés. Úgyhogy egyáltalán nem megnyugtató a lakók számára az, ami itt most történt, de azt elérték, hogy kicsikarták mindkét féltől vállalásként, hogy jövő hét szerdáig valamilyen előremutató előrelépést elérnek. Úgyhogy ennyit most a helyszínről, visszaadnám neked a szót, Géza. Köszönöm szépen. András, köszönjük a tájékoztatást. Repkedő korrupciós 20 000-esek és elhallgatott óvodai abózus volt a téma a 3. kerületi önkormányzat tegnapi rendkívüli testületi ülésén. A kerület DK-s polgármestere szerint nincs szó korrupcióról. Kis László úgy fogalmazott, hogy a kerületi Fidesz a saját bicskéjéről próbálja elterelni a figyelmet. 20 000 forintos játékpapírpénzek hevertek csütörtök délelőtt az óbudai polgármesteri hivatal épületének bejáratánál, a Fidesz aktivistái pedig korrupció feliratú mólinókat tartottak maguk előtt. A Fidesz által kezdeményezett rendkívüli ülésen az ellenzék aktivistái eközben pedofidesz és pedofil bújtatók feliratú mólinókkal fogadták a kormánypárti képviselőket az ülésteremben. Ez a lejárató kampány egy putyini kampány. Így reagált a 3. kerület DK-s polgármestere a vádakra. A központi nyomozó főügyészség vágya szerint fiktív szerződéseket köthettek Óbuda önkormányzatával, és az ügy kapcsán már 4 embert őrizetbe is vettek. A helyi Fidesz a kerület DK-s polgármesterének lemondását követeli. Ezek a cégekből ezt a pénzt, amit ők kaptak az el nem végzett munkáért, ezt készpénzbe felvették, és véletlenül korrupciós célokra fordították. Az ügy például ezeket a római parton is elhelyezett táblákat érinti. Az óbudai önkormányzat úgy döntött, nem állít fel korrupciós vizsgálóbizottságot. A kerület DK-s polgármestere szerint ugyanis szó sincs korrupcióról. A kerületi Fidesz a saját bicskéjéről akarja elterelni a figyelmet. Búzs Balázs vezette előző városvezetésnek milyen szerepe volt abban, hogy az egyik kerületi óvodában az önök idején történő abózust elhallgatták?
Az említett ügy 2015-ig nyúlik vissza, amikor egy azóta elítélt ott dolgozó óvónő éveken át pornográf felvételeket készített a rábízott gyerekekről, amelyek később a dark webre is kikerülhettek. Semmilyen nyoma nincs senkinek. A Dékes polgármester úgy véli, az ügy kapcsán az előző fideszes városvezetés nem segített annak ellenére, hogy az óvodavezető folyamatos jelzéseket adott. Az akkori polgármester Vus Balázs egy alkalommal reagált, amikor természetesen minden segítséget megígért, és hát persze visszautasította ezeket a típusú bűncselekményeket. Ugyanakkor azonban ezt követően semmi nyoma nincs annak, hogy bármit tett volna. Vus Balázs február közepén jelentette be, hogy újraindul az önkormányzati választáson a harmadik kerület polgármesteri székéért. A helyi Fidesz híradónkkal azt közölte, addig újra kezdeményezik a képviselőtestület rendkívüli ülését, amíg Kis László nem válaszol a korrupciós ügyre. Összekötnék az elektronikus egészségügyi rendszert a Krétával, hogy az orvosi igazolásokat a tanárok is rögtön elérjék. A híradóknak nyilatkozó gyerekorvos szerint ezzel még több teher hárulna rájuk. A Házi Gyermekorvosok Egyesületének elnöke ugyanakkor jónak tartja az ötletet. A szívverését ellenőrzi ennek a kislánynak a gyerekorvos. A 15 hónapos kicsi és édesanyja oltás miatt érkezett a csepeli rendelőbe. Ezek az oltások nem okozhatnak lázreakciót. Mivel Flóra még pici, nincs szüksége óvodai vagy iskolai orvosi igazolásra. Ezek kiállításától egyébként a házi gyermekorvosok évek óta szeretnének megszabadulni. Most úgy tűnik, a szabályok változnak majd. Összeköthetik az EST-t a Kréta rendszerrel, írta meg a Népszava. Az, hogy összekötik, az nem lenne probléma. Sőt, az jó ötlet, ha a gyerekorvos a Krétán keresztül jelzi a pedagógusnak, ha beteg a gyerek, magyarázza Póta György, aki szerint a gyermekorvosoknak az a problémája, hogy a hiányzások igazolása rengeteg adminisztrációval jár. Hozzá jelenleg egy helyettesített dupla körzet tartozik 1700-1800 gyerekkel. Influenzás időszakban rengeteg igazolást írtak. Naponta 90-100 ilyen igazolás és egyéb e-mail volt, tehát hogyha ezeknek 2-3 perc az ellátása, akkor mindenki tud számolni, hogy ez önmagába a rendelési időt majdnem teljesen lefedi. És igaz, hogy én közbe vizsgálgatok mindben gyerekeket, de akkor az asszisztensnő nem tud a betegellátással foglalkozni. Mint mondta, ilyen mennyiségű adminisztrációhoz plusz asszisztensre lenne szükség. A Házi Gyermekorvosok Egyesületének elnöke ezzel nem ért egyet, mivel ha a rendszer automatikusan és jól működik, akkor rengeteg munkát vehet le a praxisok válláról. Ha sikerül nagyon jól elkészíteni a szoftvereket, akkor azzal együtt, hogy beírjuk a saját gépünkbe az ellátást indokló betegséget, ehhez hozzárendel a rendszer egy hiányzási napot, és akár az orvos beavatkozása nélkül az az információ, hogy hány napot és mikortól hiányzik a gyermek, felkerülhet az EST-be. A DK egészségpolitikusa arra mutatott rá, hogy az EST-vel és a Krétával külön-külön is sok a probléma. Rengetegszer leállnak és meglehetősen lassúak. Ha ezt a két rendszert összeházasítják, ugyanazok az informatikusok, ugyanazok a fejlesztők, amelyik ezt a két rendszert fejlesztette, én nagyon félek tőle, hogy nem lesz jó az eredmény. Másrészt viszont évek óta vita van arról, hogy egy 3-4 napos iskolai hiányzást miért kell orvosnak, szakorvosnak igazolnia? A tervezetet a Honvédelmi és Rendészeti Bizottság vizsgálja majd. Komáromi Zoltán szerint felháborító, hogy egy az egészségügyet sokkal inkább érintő téma vitájára nem a Népjóléti Bizottságban kerül sor. Már 105 milliárddal tartoznak a kórházak a beszállítóknak, az osztályok ötödét eszközhiány miatt függesztik fel. A Népszava azt írja, már a kormányzat is hivatalosan elismeri, hogy a betegellátást is veszélyeztetik a kifizetetlen számlák. Hangzott el a három nagy egészségügyi beszállító szervezet tegnapi sajtóbeszélgetésén. A beszállítók azt kérik, a kormányzat mielőbb és teljes körűen fizesse ki a már lejárt számláikat. Továbbra is sztrájkolnak a dolgozók, így a megszokottnál sokkal rövidebb, idegen díszletben játszott és csak zongorán kísért Hunyadi László előadást láthatott a közönség az Operaházban szerda este. A tiltakozás tegnap is folytatódott. Ideális esetben ezek a Magyar Állami Operaház Hunyadi László című előadásának jelenetei. Szerda este azonban merőben más láthattak a nézők. Március 19-én ugyanis megkezdődött az a sztrájk, amit bérfejlesztési követeléseik miatt hirdettek az intézmény egyes dolgozói.
Az estéről az Index számolt be részletesen. A portál szerint, mint azt egy olvasójuk információi nyomán megírták, a sztrájk miatt nem tudták elpakolni az előző előadás díszletét, és felépíteni sem az újat, a műsor előtt pedig egy, az Operaház történetéről szóló 25 perces filmet vetítettek. Ezután következett egy szünet, majd a várakozások szerint a zenekar 8 órától játszotta volna el a Hunyadi László legismertebb részeit. Végül azonban ez is elmaradt, és csak zongora kíséretet kaptak az énekesek. Így az alapvetően 4 órás előadás ez alkalommal 1 óra 15 perc alatt véget ért. Sokan azonban ezt sem várták meg, távoztak és inkább visszaváltották a jegyük árát. Az Operaházi Dolgozók Független Szakszervezetének elnöke, mint mondta, szomorú a történtek miatt. De ahogy fogalmazott, reméli, hogy az Operaház fura ura tanul a történtekből. Abból is, hogy ma például arról tájékoztatott a zenekar tagja, hogy elvágtatott a Dohnányi zenekarhoz, fölkérve őket arra, hogy ma este a Don Giovannit eljátsszák, és a zenekar szolításból azt mondta, hogy már pedig nem. Tehát számít arra, hogy ma is folytatódik a sztrájk, és ha nincs egyesség, nincs ajánlat, akkor ez folytatódni is fog. Az opera, amit tud, megteszi a muzsikusaiért, és nem csak a muzsikusaiért, hanem 1260 dolgozóért, és további 500 szerződéses művészért is. Egy hajóban utazunk, én mindig annak a híve voltam, hogy a közönségnek ne okozzunk kárt. Nekem ez van fölírva a homlokomra egyébként. Beszámolt róla, hogy a nehézségek ellenére az Operaház gőzerővel készül a következő időszakra. A 2024-2025-ös évad ismertetőjén a főigazgató elmondta, az intézmény több éve már különféle tematika köré építi az évadot. Ez jövőre sem lesz másképp, a választott témába pedig Amerika, és mint mondta, az operencián túli világ is beleértendő. Azt kell elképzelni, mint az ilyen tematikus évadainknál mindig, hogy van a törzs repertoár, a nagy operaművek, olasz, német, magyar, a nagy balettek, és emellé azokat a speciális ízeket, amiket mindig szoktunk díszítésül és megismerésképp is odakészíteni, azokat most angol és amerikai szerzők, alapművek, átdolgozások révén kapja meg a közönség. Az új évadra a jövő héttől vásárolhatók meg a bérletek, hogy a sztrájk helyzet és a bérvita mikor rendeződik, arról egyelőre nincs információ. A kulturális és innovációs miniszter tegnap este az ATV Egyenes Beszéd című műsorának vendége volt, ahol egyebek mellett azt mondta, hamis az az információ, hogy a vidéki színházak Vidnyánszky Attila alá, a zenekarok pedig a nemzeti filharmonikusok alá kerülnének. Csák János a műsorban azt mondta, vannak olyan területek a kultúrában, ahol semmilyen szabályozás nincs. A kormány szándéka, hogy legyen egy egységes, átlátható, arányos kulturális törvény. Amely tervezet az Index portálon megjelent, az egy régebbi változat a terveikből. Az Operaház dolgozóinak bérköveteléséről pedig úgy vélekedett, az operában a dolgozók a felső szintjét kapták meg annak a fizetésnek, amiről korábban megegyezés született. Irreális az a követelés, amikkel előálltak. Egyre több hotel és panzió működik munkásszállóként Debrecenben, legalábbis ezt állítja a Civil Fórum Debrecen Egyesület. A szervezet tiltakozik. Szerintük ezeknek a szállásoknak nincs helyük a belvárosban. A Fidesz debreceni szervezete azt közölte, örülnek, hogy tavaly óta 30%-kal nőtt a városban a vendégészakák száma. Korábban szállodaként üzemelt az az épület, amely elé hívták az újságírókat a debreceni Civil Fórum aktivistái. Azt állítják, a hotelben általuk nem ismert nemzetiségű külföldi munkások vannak elszállásolva, legalább 140-en. Debrecenben egyre több ilyen munkásszállót lehet találni. Úgy tudjuk, hogy a Péterfia utcán és más helyeken is vannak ilyen ingatlanok, illetve épülnek. Azt gondoljuk, hogy a választások után fel fognak gyorsulni ezek az események, és egyre több munkásszálló fog létesülni Debrecenben. Miért rossz ez a városnak? Én azt gondolom, hogy ezek a munkásszállók egy lakóövezetbe, különösen a belvárosban különös problémát okozhatnak, hiszen mind kultúrájukban, mind lakás szempontjából nem túlságosan ideillőek. A munkásszállókkal kapcsolatos hirdetések közkézen forognak már Debrecenben. Ezek legtöbbször korábbi panziók, apartmanházak átszervezésével jöttek létre. Az ilyen szállók környékén élők szerint becsapták őket. Gyakorlatilag nincs információnk, az, hogy itt látjuk a kínaiakat és találkozunk velük a boltban itt-ott, nem magával az emberrel van bajunk. Azzal van bajunk, hogy ez azt jelenti, hogy a gyár készül annak ellenére, hogy nem értesítettek bennünket semmiről. Olyan is volt, aki azt mondta, nem baj, hogy itt vannak a külföldiek, ha nem okoznak gondot. Ne legyen velük probléma.
szerintem. Én úgy vagyok velük, legyenek itt, legyenek, dolgozzanak, de ne csináljanak problémát. Ne kössenek bele az emberekbe, ugyanolyan emberek. A civil fórum tiltakozására írásban reagált a Fidesz debreceni szervezete. Közleményük szerint örülnek annak, hogy tavaly óta 30%-kal nőtt a városban a vendégészakák száma, és megjegyezték, a szálló vendégek nemzetiségét nem vizsgálhatja senki, nem szelektálhatnak, és azt kérték, a civil fórum politikusai se tegyék ezt. És eddig a Híradó hírei, most következik a fórum Jegesi Andris vezetésével. Szervusz, Randis, milyen témákat javasolsz megvitatásra? Szervusz, Géza, és ismételten köszöntök mindenkit. Orbán Viktor azt mondta ma a Kossuth Rádióban, hogy Budapest fogságban van, illetve beszélt arról is, hogy az Európai Unióban szerinte teljesen más gondolkodású emberek vannak, mint Magyarországon, ott háborús logika van. Ez az első téma, amit ajánlunk figyelmükbe. Másodszorban pedig, ha már Budapest, Vitézi Dávid szerint a Fidesz választáson legyőzhető, és azt szeretné, hogy pártpolitikai csatározásoktól mentes legyen a fővárosi önkormányzat, ezért szeretne főpolgármester lenni. Vajon önök is így látják? Harmadrészt pedig 24 református értelmiségi kérte azt nyilatkozatban Balogh Zoltántól, hogy mondjon le püspöki tisztségéről, mert súlyos károkat okozott az egyháznak az ő kegyelmi ügyben vállalt szerepe. Kíváncsi vagyok az önök véleményére is, hogy önök is így látják-e. Várjuk tehát önöket a reklám után, 12 óra 25 perckor ATV Fórum. Köszönjük, Andris, hamarosan tehát fórum, előtte még rövid időjárás jelentés. Híradóval legközelebb 17.25-kor Nemes Anna várja majd önöket. Szép napot kívánok, viszontlátásra!